1999. Ez volt az az év, amikor két nagy játékos is elvetette a sztoriorientált single-player kampány ötletét, és inkább arra koncentrált, amiben a legjobb. Maximumra felpörgetett akció, balanszolt fegyverválaszték, az érzés, hogy akit Miss League-be robbantasz, amögött egy hozzád hasonló játékos ül. A legendás id Software és az akkor még feltörekvő Epic Mega Games csapata már nem csak a grafikus motorok technológiájában lettek nagy riválisok, de 99-ben egyszerre jelentették meg a koncepcióban nagyon hasonló játékaikat. Míg az Unreal Tournament megpróbált mindenen csavarni egyet, új játékmódokkal, másodlagos tüzelési módokkal, addig a Quake 3 Arena egy dologra koncentrált. Multiplayer Deathmatch. Bezárva egy kis arénába egy csapat hasonló játékossal egy céltól vezérelve. Te legyél a legjobb. A mára már kihaló félben lévő aréna shooterek egyik olyan alapvetéséről beszélünk, aminek koncepciója és játékmenete a mai napig nem öregedett. Letisztult pályák, kiváló fegyverválaszték, színtiszta akció. Ha ki is lőttek, azonnal újraéledsz és már folytatod is a vadászatot. A játékpályái merítenek a Quake előző részeiből. Megfélnek egymás mellett a skiffis, semmiben levegő platformokból álló pályák, a gótikus csarnokok, a sátánista szimbólumokkal átitatott Lovecrafti és biohorror elemekkel tarkított arénák. Ugyanez a változatosság tapasztalható a karakterekben. Gépi alkatrészekkel felturbózott testek, felszakított hús alól kilátszó belső szervek, talpig páncélba csomagolt harcosok, egy két lábon járó szemgolyó. De ennyi emlékezetes elem ellenére mi lehetne ikonikusabb, meghatározóbb jelképe a játéknak, mint a rakétavető? A fegyver, ahol tökéletes egyensúlyban van a nyers erő és a használatának nehézségei. Egy lassabb lövedék, ami elől a szemfüles játékos kitérhet. Szükség van előrelátásra, az ellenfél mozgásának kiszámítására, hogy térben és időben egy helyen találkozva hozzák meg nekünk az áhított fraget. És ami már a Quake egy idejében fogalommá vált, a rocket jumping. A játék fizikája szerint minden robbanás hatással van a játékosra, mind sebzés, mind odéblökés formájában. Ha jól időzítesz egy ugrást és magad alá kilőtt rakétát, addig elérhetetlen helyekre lökheted át magad. És bár sebződsz, mit számít az a pár elveszett HP, ha ezzel elérhetsz egy páncélt? Egy gyakorlott játékos kezében a rakétavető nem csak fegyver, hanem taktikai elem, ami a gyilkolás mellett a mozgás egy új szintjét is jelenti. Hát ezért eszenciája ez a fegyver nem csak ennek a játéknak, hanem az egész FPS műfajnak. Hát ezért akarok építeni egyet. A meló könnyebbik végét fogtam meg, hiszen már találtam egy elkészült modellt a feladathoz. Utána jártam az alkotónak, és kiderült, hogy ez nem is egy 3D nyomtatásra készült modell, egy vadállat renderelt alkotás lett, amiben a rakétavető csak kiegészítője a korábban emlegetett Orb nevű karakternek. Ha jobban megnézzük, eléggé elrugaszkodott az eredeti modelltől, de ennek ellenére én kedveltem, amit alkotott. A sok kis apró részlet élőbbé teszi az összhatást. Számolatlan órányi nyomtatás után elérkeztünk a munka legfelemelőbb részéhez, a végtelen mennyiségű csiszoláshoz. Mivel a végeredménynek fémfelülethez kell hasonlítania, mindent a lehető legsimábbra kell dolgozni. Az illesztések eltüntetése is fontos lépése az előkészületeknek, a hézagokat fel kell tölteni, majd síkba csiszolni a modell többi részével. Több réteg alapozás és csiszolás után, amikor végre egy közel homogén felületet kaptunk, a munka jól megérdemelt jutalma következik. A vízes csiszolás. A feltöltő alapozó rétegeket különböző színben szoktam felvinni, így könnyen előjönnek a szemmel nehezen látható hibák, rétegződések. Sokszor előre bejelölöm filcre területeket, amire majd oda kell figyelni csiszoláskor. Ha elégedettek vagyunk a végeredménnyel, felmehet az első alapozó festék. A fémes felületek alapszíne. A piros, ami a végén közel sem lesz ilyen szép fényes. És a munka legkielégítőbb része.
Végre a fegyver kezd arra hasonlítani, aminek szántam, de ha jól megnézitek, még rettenetesen steril. A homogén felületekben szinte elvesznek a részletek. Mit tehet az ember ilyenkor? Személy szerint nekem ez a kedvenc részem. Pár apró részlet megfestése után nekiállhatunk alaposan összekoszolni a fegyverünket. Először még nem a direkt koszt és kopást viszem fel, hanem csak egy enyhébb árnyékolást, ami kicsit kiemeli a részleteket. Ide tartozik a fegyvercsük kimeneteinél a korom lerakódás, amitől egy kicsit valósághűbb hatás kelt majd az egész. Ez az a rész, ahol nem számít, ha kicsit megszalad az airbrush, végül minden bele fog illeni a végeredménybe. A Chili Willy modellünkből hamar egy leharcoltabb munkadarab lett. Na de ideje az igazi munkának. Aprólékosan kézzel végigmenni szinte minden élen és illesztésen és felvinni a fémes kopásokat. Érdemes előre leülni a modell elé és átgondolni, mely területeket érintheti a festékleverődés. Az élekről nagyobb eséllyel tud lepattogni a festék, viszont sokszor nem is az élesebb élek a veszélyeztetettek, hanem ha az ember például ledobja a földre a tárgyat, lehet, hogy a gömbölyűbb felületek egyikén fekszik fel a fegyver. Érdemes kielemezni az ilyen eseteket, mert így élethűbb eredményt tudunk elérni. Másik szempont lehet, hogy milyen irányba kerüljenek fel a karcok, kopások. Én ezután szoktam felvinni a fekete vagy barna vast, ami lényegében egy erősen felhigított festék. Befolyik az élekhez, a hézagokba, és száradás után lényegében kiemeli azokat. Az élekből kivakarhatatlan kosz egy erősen használt eszköz jellemzője. Itt arra kell figyelnünk, hogy ne éles határú cseppekben száradjon meg a festékünk. Érdemes ecsettel eldolgozni a határokat, és akkor szép és élethű lesz a koszunk száradás után. Pepecs munka, de rengeteget dobnak ezek a végeredményen. Ekkor rá kellett jönnöm, hogy az alkotó egy szép rendermodellnek szánta ezt a fegyvert, nem pedig otthoni kiállításra. Nincs egy használható tartója, amivel észszerűen ki lehetne tenni valahova, úgyhogy készítenem kellett egyet. Igyekeztem egy a fegyverhez illeszkedő dizájnú tartót készíteni. Na de lássuk az elkészült fegyver teljes pompájában. És hogy mi a legjobb része egy ilyen buildnek? Kézbe venni az elkészült fegyvert. És ti milyen fegyvert látnátok legszívesebben fizikai formát önteni? Írjátok meg kommentben. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel a csatornára, és kapcsoljátok be az értesítéseket is. A közeljövőben is hasonló gamer tematikájú tartalmakkal készülök.